Ó, az anyámnak. Mi van ebbe, korona ékszer? Vagy miért nem páncélba rakták? Ó, hogy rohadna meg az édes anyja az. Szomszéd, nem állsz, komoly! Fel foglak jelenteni a picsába! Pacalarcú anyádat jelents fel. Egy ilyen gerinctelen, kretén medúzát szart a világra. Leszarom. Akkor egy kis benzin. Megsegítjük egy kicsit, mert így nem jutunk se. Ez az. Na, ebből parázs lesz. Ez már jó lenne. Akkor iszom valamit, mert ezek hagyják, hogy kiszáradjon az ember. Na. Ó, a tetves rohadt életbe, ez begyulladt.